Sziasztok! Left Hand vagyok, és ez a csatorna gaming csatornának indulna el. 18 éves vagyok, és szakközépiskolába járok, így nyár folyamán diákmunkára kell mennem, ezért ritkák lesznek a videók, amiket föl fogok rakni. Emiatt is volt az, hogy a bejegyzés után majdnem jóval később jött meg ez is. Úgyhogy türelmeteket továbbra is remélem, és szándékozom kérni, remélem megértitek. 2 feliratkozóm, akik jelenleg vannak, azoknak köszönöm, hogy még nem iratkoztak le, pedig lett volna nálukuk. Jelenlegi 2 játék, amit nektek tudok majd mutatni a videóimban, az a Zero Zone Zenless játék, ha remélem jól mondtam ki. A másik játék pedig a Beach Brave Souls telefonjáték lesz. Erről a 2 játékról tudok nektek, meg szeretnék tartalmakat csinálni. A videóimat úgymond 18 pluszosnak szeretném kategorizálni most itt ebben kijelentve, ebben a videóban, mert káromkodás lehet szólalni meg, így kérem meg a idősebb korosztályúakat, akik, hogy esetleg van öcsétek, húgotok, akkor annak ne engedjétek, hogy engem nézzenek, mert valljuk be, fiatal szájban nem való a csúnya beszéd. Más egyéb pedig ezt a videózgatást azért kezdtem el, mert egyrészt vágytam rá, hogy elkezdjem, de nem akarok nagy név lenni a YouTube-on, mint oly sokan már mostanság. Ez inkább olyan unaloműzésnek van, így ezért is mondtam, hogy nem mindig, nem rendszeresen lesznek ezek a videók kirakva, amiket majd kirakok idővel, a jövőben, így akinek igazán van kedve, és aki igazán kíváncsi, az iratkozzon fel, lájkoljon és dobjon kommentet véleményként és tanácsként, meg stb. Úgyhogy várom véleményeteket, és remélem tetszett most ez a videó, mind bemutatkozás. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy megnéztétek. További szép napot, estét, vagy amilyen időben nézted, ahhoz további jó dolgokat kívánok. Ciao. Jó, és azt elfelejtettem mondani, hogyha még az előző videóimra kíváncsiak vagytok, akkor itt egy kapcsolódó videó, azt nyugodtan nézzétek meg, ezt elfelejtettem ugye elmondani, de utólagosan mindig rájövünk valamire. Nem igaz?